több mint 20 millió forintot csalt ki ügyfelétől egy takarékszövetkezeti fiókvezető. A szolnoki törvényszéken jogerősen lezárult annak a 35 éves büntetlen előéletű nőnek a büntető ügye, aki az egyik takarékszövetkezet két jársági kirendeltségének fiókvezetőjeként 2014 és 2018 között összesen mintegy 21 millió forintot csalt ki az egyik ügyfelétől. Kihasználva vezetői pozícióját és az ügyfelével azonos vezetéknevét, csaknem fél évtizeden át rendszeresen vett fel, illetőleg utalt át magának több százezres, de volt, hogy milliós összegeket, amihez a pénztári bizonylatot is aláírta a mit sem sejtő ügyfél helyett. Az ügyben 2021. március 11-én emelt vádat a Jászberényi Járási Ügyészség. A Jászberényi Járásbíróság két tárgyalást tartott, utóbbin 2022. április 4-én ítéletet hozott. A nőt, aki először állt bíróság előtt és a bírósági eljárás során az általa okozott teljes kárösszeget megtérítette a sértetnek, csalás büntette és hamis magánokirat felhasználásának vétsége miatt két év, végrehajtásban öt évi próbaidőre felfüggesztett börtönre és 450 ezer forint pénzbüntetésre ítélte, valamint négy évre eltiltotta a pénzügyi munkakörben végzett tevékenység gyakorlásától. A vádlott és védője tudomásról vette az ítéletet. Az ügyészség azonban keveselte a kiszabott büntetést és a vádlott terhére súlyosításért fellebbezett. Felfüggesztett helyett végrehajtandó szabadságvesztés kiszabását, és azt kérte, hogy a börtönbüntetés tartamának lényeges felemelése mellett a közügyektől is tiltsák el a vádlottat. Az ügy így másodfokon a szolnoki törvényszéken folytatódott, ahol nemrég jogerősen befejeződött. A fellebbezés nem vezetett eredményre. A szolnoki törvényszék 2022. szeptember 2-án meghozott másodfokú döntésében az elsőfokú bíróság törvényes és megalapozott ítéletét lényegét tekintve helyben hagyta.